nem tudom, hogy a kérdés az mély sötét, vagy ami ilyen mítikus, kicsit titokzatos. Csak sötétbe lehetnek titkok. Mert mondjuk a Stonehenge-et is süti a nap, az mégse titok, nem? Hogy ez, én azért megkérdezném. Jó hangzik, hogy mítosz fekete, de értelme nincsen sok, Peti. Hallod, jönnek a rendőrök. Fú, nem mondom azt, hogy bájba vagyok ezzel a mai teszttel, mert nem vagyok vele bájba, csak próbálom visszafogni magam és kulturáltan fogalmazni. Mi a tököm? Hol tart? Nem ez a fontos. Nem kell. Mert nagyon két részre kell bontani ezt a mai bemutatót, ezt a mai tesztet, mondhatjuk úgy. Ugye ez a 80A kódjelű Audi Q5 40 TDI, és ha egy ránézel, akkor azt mondod, hogy az így azért rendben van, nem? Hogy Mark Lichte, mint formatervező, azért megvannak rajta az Audi stílusjegyek. Engem egyáltalán nem zavar, hogy nincsen így nagyon bekeretezve, ilyen krómozva a single frame maszk. Jók ezek a betétek, egy kicsit közelebb jössz, és már itt kezdődik egy pici, de oké, de ez már ez normális, hogy jó ez, hogy az eloxált alumínium betétek is sötétek. Szóval úgy kell ezt felfogni, hogy az előző két Q5-ös is volt nálam. Tudom, hogy még tudok mihez viszonyítani, és én nyelek azért, nyelek egyet, amikor látom itt ezt, hogy ez most akkor ez matrica, vagy le van lakkozva, de jó, ez még elmegy, Q5 TDI Quattro, 40 TDI, ez azt jelenti, hogy a 204 lovas 2 literes turbodízel dolgozik benne. Az, hogy mild hibrid, ezt meg engedjük már, mert ennek annyira semmi értelme nincs, ezt csak illik odaírni. Persze, meg lehet magyarázni mindent, igazából teljesen mindegy. Mild hibrid az olyan, mintha nem is lenne. Jó a formaterv, ugye légrugós, úgyhogy tud süllyedni, emelkedni, egész sportosnak tűnik, amúgy van belőle ilyen sportback kivitel is, nem is értem, hogy minek, mikor ez is önmagában tök dinamikus. Amit én egy kicsit így, de ez megint csak az autós ember beszél belőlem, akinek ma lyukat ki a hűtője kavics miatt, hogy szerintem ezek így egy kicsit olyan nagyok, nem? Hogy ezen azért, hát nagy tempóval átfér egy gólya is, de egy verély biztos, a kavics meg direkt bemegy rá a hűtőre, amikor is felveri előtted a kavicsot a teherautó, vagy bármi, vagy a sóderos kamaz, azért kicsit sziszex. Szerintem. Mert amúgy meg jó, hát nyilván tele van szenzorral az eleje. Ott is van, itt is van, sarkokba, ott, itt. Mindent érzékel, mindent figyel, itt a PDC-nek is, mondjuk itt tényleg nyitott az egész, hogy az air curtain meg legyen, ugye, mert ez nagyon fontos. Amit külön kiemelnék, hogy szerintem az Audi gyártja jelenleg a legjobb ledes adaptív fényszórókat, hátul ugye Matrix, vagyis OLED-es a hátsó fényszóró, ez mindenképpen dicséretes. Ugye az egész autó formája, én azt mondom, hogy rendben van. Nyilván ezen a létező legnagyobb, ugye RS felnik vannak, ugye megkapta ezeket a kiegészítőket is a kocsi, rendes Pilot Sport gumikkal, szerintem még amúgy sok is, de minden esetre jó néznek ki. Hátul is meg vagyunk, itt van a kis terelőlemez, áramlástanilag optimalizált, ugyanúgy, mint az A5-ösnél, ami ugye most az A4-nek a kombija. Ennél is tudod változtatni, hogy miket játszon itt maga ez az egész OLED-es kijelző, hogyan oszt el, meg hogyan néz ki, ugye nagyon vékony tud lenni az OLED-es kijelző, és felhívnám a figyelmet a rendes kipufogóra, ugye, dupla kipufogó végünk van, és tényleg ott van benne a cső. Hoppá! Legalább ennyi legyen már. Csomagtartónk természetesen a kulcsról is nyitható, 520 liter, nagyon jól bővíthető és osztható, mert ugye 3 részre van osztva a hátsó támla, 40-20-40 arányban, tudod süllyeszteni az autót, ide, hogy könnyebb legyen bepakolni, most akkor lejjebb megy, tudod innen dönteni a támlát, 1500-1600 literig bővíthető. A lényeg az, hogy jól pakolható, és itt egy picit azért megmaradt még az audiság, a minőség érzetet sugalló alumínium betét, amin könnyen be tudsz csusszantani dolgokat. Jó ez a kis tálca, és ha megemeljük, akkor látjuk, hogy bizony defektjavító készletünk van, ide ebbe az üregbe még lehet pakolni, de azért itt már én feltennék kérdéseket, hogy ez itt például, hát remélem, hogy egy utólagos valami, akár egy
antenna vagy egy jeladó, mert hát de ezt nem, én tartom, ezt most mutasd meg, mert soha nem lesz ilyen. Ez így itt van. Nem tudom, ki szerelte be, meg mi ez. Lehet, hogy egy utólagos nyomkövető rendszer, de srácok, ez. És az ott a másik oldal, azt hiszitek, hogy ez egyedi? Nem. Ez így, ott úgy valami. De hogy úgy azért homogén, maga, külalak, valódia, kipufogó, ebbe a szürke színbe, én azt mondom, hogy nem is néz ki rosszul ezekkel a nagy felnikkel. Na most nem tudom, akarunk-e nézni EA288-as turbodízel motorteret? Péter? Igen. Jó, hát semmit nem fogunk ott látni, amit még ne láttunk volna. Jól hallod, hogy még keringeti a hűtőközeget. Technológia. Illetve a szivattyú működik, a kompresszor. 204 lóerő, 400 Nm. Mindig csinál valamit. Nyilván agyon kell szűrni, tele van EGR-rel, DPF-fel, mindennel, hogy még egyáltalán piacon lehessen tartani. Én azt mondom, hogy ez egy jó motor. Maga az autó műszakilag azért jó ki van találva, látod, itt fut azért toronymerevítő körbe, meg minden. Műszakilag jól van összerakva, csöndes, jól fut, aránylag dinamikus, nyilván nem egy 3 literes vagy egy 6 hengeres TDI, tetszés szerint variálható, de egy optimális középút ez a motor. De nem tudom szebben mondani, nekem ez az autó most nagyon megtestesíti az európai autóipar zuhanó repülését, főleg belül, és azt is meg tudom mutatni konkrétan, hogy miért és miből gondolom én ezt. Hát nézzünk rá egy hitelt, hiszen azért 298 000-et eladtak belőle tavaly is, szóval tudják pontosan, hogy hova céloznak, de azért, azért a helyét azért lássuk meg a célcsoportot. Személygépkocsi társaság veszi fel forint, így Euroleasing. Zárt végű, önerőnk meg legyen 10 millió, és 35 a teljes vételár, finanszírozott összeg még 25, és ki is jött. 518.911 forint a havi törlesztő részlet, azért kell pedálozni, hogy kifizessük, de hát vannak cégek, akik megengedhetik maguknak 9,4%-os THM-mel, de hogyha nyílt végűt nézünk, akkor ott már azért 273 000-re jön ki, és a maradvány érték 6.889.764 forint. Az a nagy kérdés, hogy eladható lesz-e még ez az autó akkor, amikor lejár a leasingünk. Nézzük, hogy a kocsi.hu-n a kereskedők mennyié mérik az új A5-öst. Ja, bocsánat, nem A5, Q5! Pityu, hülye vagy. Q5-ösből azért bőven van. Ó, egy találat! Na nézzük. Ez egy 2024-es 9400 kilométert futott darab, a Welt autónál van, 19.800.000 forintért, de érezhetően, vagy ránézésre is fapadosabb. Van viszont tetőablaka, és ez egy sportback. Na hát itt van a számomra teljesen értelmezhetetlen sportback, mikor ez a Q5 is teljesen jó. Érdemes azért böngészni még a kocsi.hu kínálatát, mert biztos, hogy fel fog ide is kerülni egy-kettő. Annak idején, amikor még a Total Car-nál dolgoztam, volt egy német cég, aki marha büszke volt a minőségre, marha büszke volt arra, amit elértek, aránylag rövid időn belül a világ top prémium gyártójává váltak, utaztattak ki újságírókat magukhoz Ingolstadtba. Emlékszem, azt hiszem még a Pap Tibi járt, meg aztán később mi is, a Kvalitätscentrumba. A Kvalitätscentrumba, ahol a Master Jigeken állították össze az első nullszéria példányokat, az első prototípusokat, abba a Kvalitätscentrumba, ahol 2000 ember dolgozott, 2000 ember felelt a minőségért. Azért, hogy minden flottul legyen, minden olyan legyen, amire nincsen példa, vagy ami nekik megfelel. Olyan dolgokat mutattak ott például, hogy a tankbetöltő nyílásnak fölül 2 mm kell, hogy legyen a hézag, alul 2,8-nak, mert akkor látszik, ha mellette állsz egyformának. Hogy elmagyaráztak, hogy a lemezhajlítások rádiusza mennyire fontos, ahogy visszaperemezik a lemezeket, hogy annak milyen rádiusznak kell lenni. Tudtad-e például, hogy az A5
A5 Cabrio oldalüvege ajtóbecsapódáskor maximum 2 mm-t mozdulhat el. Hogy a beltérben 0,5 mm-es, fél milliméteres hézagokkal illesztették egymáshoz a műanyagokat és az egyes anyagokat. Fél milliméter, ami egy műanyagnál valami egészen elképesztő dolog. Ez volt 2009-2010 környékén, hogy 6 ember dolgozott ott, élükön Seres Erikával, innen is üdvözöljük, akik vegyészek voltak, abszolút szaglással rendelkeztek, 80 fokra hevítették az összes beltéri anyagot, és együtt szagolták őket, hogy milyen összhatásuk van. Például tőlük tudjuk, hogy nagyjából fél évig őrzi meg egy autó az új autó illatot, aztán átveszi a tulajdonosnak az úgymond illatát vagy szagát, hát attól függ, hogy mit csinál az autóba, milyen parfümöt használ, dohányzik-e, nem dohányzik-e, mennyire izzad, stb. Egy fél évig van új autó, szaga az új autónak. 2000 ember felelt azért, hogy minden flott legyen, hogy a soft sense, a beszállítóktól származó gombok és tekerők mind ugyanazzal az erővel, ugyanazzal az ellenállással kattanjanak. Hova kell még gumibakokat tenni, hogy amikor lecsukod a hátsó csomagtérajtót, az is ilyen soft sense legyen, hogy így finoman puffanjon. Vagy akár elmagyarázták, hogy a hangszóró rácson nem mindegy, hogy milyen perforálást alkalmazol, hogy annak ilyen szögbe így kell látszódnia, olyan szögbe úgy kell látszódnia, hogy a könyöklő 15 Nm, nem 16, nem 14, 15 Nm erővel lehessen előre-hátra mozgatni. Bevittek, emlékszem, voltam egy olyan helyen, ahol már hosszú-hosszú évekkel ezelőtt egy hatalmas nagy sötét helységbe, vagy inkább csarnoknak nevezzük, már projektálni lehetett 3D-be a levegőbe az egyes alkatrészeket, hogy tud forgatni egy ilyen teljesen nagy sötét, nem is kamrát, csarnokot képzelj el, projektorok világították ki, hogy CT-vel szeletelték fel az egyes alkatrészeket, ha anyaghibára gyanakodtak. 2000 ember volt, csak a Qualität Centrum munkatársa. Ezt a céget úgy hívták, hogy Audi. És most megmutatom nektek, hogy miért fontos a következő mondat, amit a Volkswagen ex-marketing igazgatója mondott, idézem, a német mérnöki tudomány korábban státuszszimbólum volt, de minél fiatalabb a célcsoport, ez annál kevésbé számít. És ugye míg az európai átlagéletkor, autóvásárlók átlagéletkora bőven 50 év fölött van, azért Kínában inkább 34, és ugye nekik az, hogy márkahűség, vagy nosztalgikus kapcsolat a német márkákkal, mint olyan nem létezik. És ennek nagyon-nagyon sok nyomát lehet tapintani ennek az új Q5-ösnek, főleg a belterében. Hogy hova jutottunk, még állt a Népstadion, a fiam még éppen csak járt, amikor az A6-osról írtam a tesztemet, ott jött be ez a szakma csak uszadékfának hívta, ez a struktúrál, talán vannak, akik még emlékeznek rá, vagy pont ilyen autóba ülnek, ez a struktúrált, ilyen sötét színű, marha elegáns fabetét, a finom selyemfényű kis krómkeretekkel, minden, hogy beleültél egy autóba, és azt mondtad egy Audiba, hogy na ez az a minőség, ami tényleg ott van. Az előző Q5-nek a kis futurisztikus váltókárja, ami szintén ilyen finom alcantara-szerű bőrrel volt borítva, a krómdíszek, mindenütt az a végtelen precíz kidolgozottság, a puhán finoman mozduló dolgok, és az a betontömbszerű stabilitás, az egybelévő érzet, ami már több Audimba is megvolt, azért volt egy pár Audim nekem is. És most megmutatom nektek, hogy miért mondtam azt, hogy valahol itt már azért érezhető az a zuhanó repülés, amiben az európai autógyártás került. Ez a spirál, ami oda vezet, hogy tulajdonképpen ma már nagyon nehéz megindokolni a 35 millió forintos vételárat egy ilyen autó belterében belül ülve. Egyszerűen túl sok pénzét elviszi ennek a gigakoncernek is az elektromos autófejlesztés, az új platformok kidolgozása, az új technológiák kidolgozása. Túl sok pénzbe kerül, túl alacsonyabb a haszonkulcs már egy-egy modellen, valahol meg kell fogni a pénzt.
És sajnos azt kell mondjam, hogy az Audi is ennél a Q5-ösnél legalábbis érezhetően a minőségen és a precizitáson, ezen a 2000 emberen fogta meg ezt a pénzt. És megmutatom nektek mindjárt, hogy nekem a problémám ezzel az autóval, nekem, aki 45 éves vagyok, és nagyon sok Audit végigültem, végig kísértem tulajdonképpen azt a fejlődést sok más kollégámmal egyetemben, amit ez a márka elért, meg ahova eljutott, és egyszerűen én nem találok szavakat, nyilván a fiatalabbak nem fogják érteni a felháborodásomat, vagy nem fogják érteni, hogy miről beszélek, de megmutatom, mert ez nagyon nem az, amit vár az ember egy 35 millió forintos Auditól. Mondhatjuk, Péter, hogy te egy fiatalabb generáció tagja vagy, igaz? Megtisztelsz. Na, akkor figyelj. Elmondom, hogy azoknak, akik tudják, hogy mi az Audi, meg mi kéne, hogy legyen az Audi, azok fognak fanyalogni. Ti meg átvettok, mert ti azt hiszitek, igen, ja, mert most azt hiszitek, hogy ez az Audi, amit itt látsz, amikor egy ilyen autóba belülsz. Nem. Ez lett az Audiból, és én biztos vagyok benne, hogy ezt nézik az Audi Hungáriánál is, és azt is tudom, hogy tudják, hogy igazam van, mert náluk jobban senki nem látja, hogy miből lett mi. Mutatom. Kinyitva az ajtót. Én értem, hogy ez a mítosz fekete, ez a betét, de itt van a világítás panel, a minden panel, az ajtóbehúzó, emiatt, amikor meghúzod, ilyen vastag, ezt hallod. De ide teszed a világítás panelt úgy, hogy mikor itt van a kezed, mert eleve ide tettem, hova tűnt a puha borítás innen fentről? Először ide tettem a kezem, mondom, de töri a könyököm, mibe ülök? Nincs. Akkor letettem ide, így hozzáértem, azt így mozgott így az egész, mert nézd meg ezt a panelt, Peti. Az egész panel mozog, amikor te gombot nyomsz. Nem a gomb, a heptik, hanem az egész. És amikor be akarod csukni az ajtót, akkor ugye így fogod meg. Eleve nem tudja egy kisebb tenyerű ember megfogni, nekem jó nagy lapát ujjam van. Nem tud átnyúlni, mert ide nem tud bedugni a kezed. Itt kell megfognod, vagy itt. Rögtön egy recsegéssel indulsz. Ez az egész ilyen. Ez itt mi? Hol vannak a fél milliméteres illesztési hézagok? Hol vannak a finom kis alumínium díszlécek? Hol van a puha párnázás? Hol van az ajtózseb? Itt van egy szemüvegtok, ide befér egy palack. De ha már itt van a szemüvegtok, már megmondom, hogy mi van itt, mert nem tud máshol lenni, akkor ide már nem teszel semmit. Ez hol van? Itt volt régen egy kis króm. Ilyen kis eloxált alumínium kis perem, hogy elegáns legyen. Ez a legolcsóbb műanyag, ami létezik. Műbőrkárpit, úgy is van feltüntetve. Ez elképzelhetetlen lett volna 15 évvel ezelőtt. Egy ilyen. Meg az, hogy így gyűrődik. Pár ezer kilométernél. Nincs már cérnával kihímezve az S. A piros-fehér. Már csak bele van sütve a műbőrbe. Már nincs, ki van onnan spórolva a cérna. Érted? Apróságok. Ez ettől volt Audi az Audi. Ja, de bocsánat, ide teszik úgy, hogy itt meg van egy luft. Ez itt egy polc. Ez mi? Mi ez az anyag? Mi ez mi van itt ez? Hogy jobban tudjam pihentetni a kezem, mikor az érintőképernyő, vagy miért van ez itt? Az A3-asban is krómkarika volt a kormányon. Ez egy matrica, baszki. Hova lettek a króm Audi karikák szépen besüllyesztve? Egy matrica lett belőlük. Azaz? Hol van innen a puha párna a térdnek? Hát basszus, egy Hyundai-ba vagy egy Kia-ba van. Kínai autóban is szerintem van. Vered szét a térded, itt van a gázpedál, neki dőlsz a középkonzolnak. Nincs itt semmi. Úgy néz ki, mintha, de nem. Kemény, mint a kő. Várj, becsukom. Visszateszem ide, de már még fog kelleni, mert azt hiszitek, hogy most csak azért van, mert hozzá nyúlunk. Nem. Ez minden recseg ropog, amikor megsüti a nap és mész az úton, most csak demonstráljuk. Ez itt mi? Ez egy ergonómiai katasztrófa. Ez egy ergonómiai Titanic. Hogy van ez itt összehozva? Ez a két kijelző? Mi itt ez a rész? Semmi nem találkozik semmivel sehol. Ezért kirúgtak volna, át sem ment volna.
15 évvel ezelőtt. Hogy néz ez ki? Mennyivel jobb volt az előző Q5-ös? Itt állt egy kijelző, itt volt egy váltókar, ezt a gombsort, ezt melyik pólóból kukázták ki? Nem tud hova tenni. Mert itt pont, ebbe a nagy sivatagba, ide már nem fért ide egy szemüvegtartó. Ebbe a panelbe. Nem tud hova tenni, ezért beteszed az ajtózsebbe. Figyelj! Mozog az egész, egy hitvány műanyag. Hol ez elképzelhetetlen, ez egy Seatba elment 10 éve. Nézd meg van döntve, itt így megy a vonal, ez ma egyenesbe van, ez sincs szintbe, így áll, ez így áll. Régen annyira kinyúlt a rugója ennek, hogy megfogott bármit. Lötyög benne. Ez a komfortkönyöklő. Felárás. Ne gondold, hogy előre-hátra tudod állítani. Nem. Magasságába. Tudod, húztam volna előre. Nem jön. Nincs benne egy USB se. Nincs. Semmi. Van zongoralak, ez a semmi műanyag, következő. Amire régen odafigyeltek, most már nem. Nézzétek meg ezt a panelt. Van egy kerekgombod, van egy kisebb hangerőszabályzó gomb, ami benne van egy szögletes keretbe. Régen ezt tudod, mit csináltak volna? Egy ugyanilyen gombot tesznek ide, ami ugyanolyan méretű, ugyanolyan formájú, és felrázolják. De valószínűleg volt egy beszállító, aki ezt 2 centét csinált, és ezt az egészet elfoglalja 3 ilyen kis nyomófelület. Itt nincs semmi. Ja, nehogy azt hidd, hogy ezt le tudod takarni, nincs fedél. Nem hátra van csúszva a fedél, hanem nincs. Engem ez például zavar, mert én még arra is figyelek, hogy a Mária Rádió, hogy a 12 volt felirat, az vízszintesen legyen. Én szeretem a rendet az autóba. Ez például, ez nem párhuzamos semmivel, ez ide van hányva. Ezt szerintem a portás rajzolta ezt a belteret. Van két Type-C, és kész. És annyi. Ez az egész hely, ez ezért van. Új lenyomat, gyűjtő, zongoralak, hol van a finom faerezet? Hol vannak a finom kis krómdíszek? Hol vannak a fémváltó fülek? Hát hol vagyunk? Könyörgöm, küldjétek ki ezt a németeknek, mondjátok meg, hogy cool vadis, gyerekek. Ez hol van az Audiból az Audi, amibe beleült, érted, és azt mondtad, hogy ez, azt a kurva, ez. Vorsprung durch Technik, ez. Hol itt a Vorsprung? Egy mild hibrid, 2 literes, tök fasza, szépen megy, jó megy, 6 litert fogyaszt, ha mész, mint az állat. Csak amikor kinyitod azt az ajtót, kiírja, hogy mit is írt ki az előbb? Központi zárrendszer hiba. Néha beakad az ajtó, azt nem tudod kinyitni bentről. Baszki. Hát ilyet a 20 éves Citroenben nincs. Mi az, hogy központi zárhiba? Peti, 20 négyzetcentiméternyi kárpit anyag nem jut az ajtó zsebbe. Az ajtó zsebbe. Ez mind a spórolás, a spúrságnak a jegye. Az, hogy itt nincs kis krómkeret, az is. Az, hogy ott vakkapcsoló van, mert valami másba is van ez. Ez az egész, ez a műbőrkárpit, a szarvarrással, a kinyúlt anyagával, az, hogy nincs hímzés. Mind. Azon spórol az Audi, ami az előnye volt. Hát ez nonsens. Ki volt az a tiportfejű marha, aki azt mondta, hogy a minőségből adjunk le, abból, amit az emberek szerettek egy Audiba, a végtelen precíz odafigyelésre, a rádiuszokra. Ez nincs egy Audiban. Nincs recsegés, nincs ropogás, nincs. És lehet rám mondani sok mindent, de akkor üljetek be egy előző Q5-be, üljetek be egy 10 éves A6-ba, no az az Audi. Ez egy középszintű koreai beltér, Peti. Ezt nem én mondtam, te magad mondtad az előbb. Nézd meg a hátsó, nyisd ki a hátsó ajtót. Nem így nézett ki a pohártartó itt egy Audiba. Így, innen szépen kihajolt, valahogy volt benne valami technológia. Oké, lehet állítani előre-hátra az ülést. Ma a Ford Pumába is. Tényleg ez a selling point egy Audiba? 3 zónás klíma, hátul is van 2 Type-C. Ide ne gondolt, hogy ki tudod tenni az Android autót? A vazét? Nem tudod ide kirakni. Itt van ilyen view, meg van olyan view.
de fő, hogy heptik ez a szar. A légrugó jó, ami műszaki dolog, az jó, az tényleg finoman, jól megy, csöndes, végtelenül zájszigetelt, jó a légrugó rendszer. Hey Audi! Nagyon törje a magyar... Kecskemét. El szeretnéd indítani a navigálást? Nem! Kérlek, ismételd meg, amit mondtál. Nem! Melyik bejegyzésre gondolsz? Mi a tököm, hol tart? Nem ez a fontos, nem kell. Ezeket nem használják az emberek, nem használják. Haszontalan funkciók, nem beszélget az autóval az ember az autóba, nem kell neki az autó idióta AI-ja, nem tudjátok fölvenni a versenyt a Google-lal, a Facebook-kal, nem, ez nektek nem megy, ne erre költsetek szép krómdíszlécre, költsetek puha párnázásra, költsetek arra, amitől az autó minősége javul. Ettől nem javul, ezek haszontalan dolgok, nem használjuk őket. Akkor most így csinál, és ilyenre áll be. És ez hátul is csinálja, ezt már az A5-nél is észre. Azért ez, de nagyon fancy techno. Van, aki ennek erre föláll. De nincs ezzel semmi baj, ez jó néz ki, ezt én értem, csak a másfeles palackot nem tudom betenni az ajtóba, mert várjál, leszakad a light panel innen, mert azt már nem tudta ide föltenni a paraszt, bele kellett tenni az ajtóba, ami azért jó, mert az ajtóba a köteg innentől kezdve ilyen vastag lesz, meg itt... És ezt hallgatod, amikor... És ez nem a nyomkodás, ez zörög. Értelmezzük ma. Szeretnéd-e, ha a járművet szabadon gurulnak kiszállás után? Hogyha netalántan olyan helyen parkolsz, tudod, Olaszország, hogy jön Gianni, azt odébb lökne a pandával, ne kelljen már. Igen, szeretném mindenképpen, ha elgurulná a kocsim kiszállás után. Oktató üzemmód. Jó, hogy már oktat téged a kocsi, hogy hogyan tudod beállítani a hotspotot. Az fontos. Hogy össze legyél köttetve folyamatosan. Az összeköttetés menedzsernek hozzá kell férnie a csatlakoztatott okostelefonod telefonadaihoz. Ehhez, srácok, mikor olyan a kiberbiztonságotok, mint egy mikrohullámú sütőjé? Nein. Köszi, nem fogadom el. Értitek, mi ezzel a probléma? Hogy S-Line, meg ezek a dolgok, amikre maximálisan odafigyeltek, az apróságok, amik Audivá tették az Audit, amikor úristen megjelent az A8-ba a kis csipogó, és így rotálva kiemelkedett, tudod, a prémium hangrendszer, azt hiszem az is Bang & Olufsen volt, kiemelkedett onnan. Itt most mi van? Van egy műanyag doboz, azt abból szól pedig, Bang & Olufsen ez is, feláras, 35.600.000 forintért nem tudod hova eltenni a szemüvegedet, de még az hagyján, nem kapod meg a minőséget. Tudod, mi a jó? A bajusz kapcsoló meg a Tempomat Carpeti, ami nagyjából még a 6-os Golf, de a 7-esből biztos ilyen volt. Ezt legalább megtartották, az hibátlan. Az úgyis röccen, meg úgyis megy, ahogy kell. Matrica! Szomorú ezt látni, mert én tudom, hogy az Audi ennél tud jobbat, és tudna jobbat, egyszerűen így döntöttek. Olyan, mintha így kezdenék leépíteni már ezt az egész belső égésű motoros történetet, de nem látom, hogy hol a fókusz. Ezt, ha odaállítod egy előző Q5 mellé, az kenterbe veri. Egyszerűen minőségibb az egész autó. Úgy, hogy nem lett olcsóbb. Ezt nem tudom, sikerült-e átadnom, de ez nagyon sok apróságot fel tudnék még sorolni innen a beltérből. Ide, ha jutott szövet, miért nincs az ajtóba? Miért sorjás az... Apróságok, odafigyelés, az odafigyelés tűnt el. Rakjuk össze, tegyük rá a 4 logót, a quattro hajtás, ez már nem állandó összkerék, vigyázzál, ugyanúgy egy kuplungtárcsa köteg kapcsolja a hátsó kereket hozzá. Már ez nem olyan, mint a régi quattro, mert a fogyasztás alacsonyabb lesz. A szart, mert olcsóbb, azért lett ez, de mindent meg lehet indokolni. Úgyhogy még az se. Nézzük meg, hogy megy. Azzal nincsen baj, legalább ahogy megy. Mert azzal tényleg kimegyünk ide szépen az autópályára. Egy tesztautóba például hogy fordulhat elő ez? Már szétbarmolta valaki a kormányoszlopot? Már ott járt ember? Tegyük már helyére, jó?
Érted? Vagy tök dühös vagyok ilyenkor. Ez kit akarnak ezzel? Mit akarnak? Lehet, hogy nem kapunk majd egy darabig Audi tesztautót, Peti, de én felvállalom. Ezekkel vitatkozzatok. Na erre várjatok gombot. Ezt magyarázzátok meg. Nem tudjátok megmagyarázni. Borzasztó. Borzasztó, nem Audi. Ez nem. Ennél egy 15 éves A4-es különb. És ugyanitt tart, amúgy ezért van az, hogy a Göbi is azt mondja, hogy a 8-as Golf a 7-esnek a lába nyomába nem jöhet. Ezek miatt a dolgok miatt. Ide jutottunk. Persze, meg lehet mindent magyarázni, mert be vagy kötve? Nem. Hogy a Volkswagen csoport, meg nehézségek, meg az egyik legnagyobb devizájukat. Hát nem értem. Az arany tojás tojó tyúknak így nyiszatolják a nyakát egy vajazókéssel. Ma a hangja, ahogy felhúzza az ablakot. Ma az is. Nem lehetett ezt hallani. Mindegy, beszéljünk a jó dolgokról. A jó dolgok azok, hogy a futómű, a motor, a fék, nagyon szépen vált a váltó. Ez teljesen rendben van. Ezeket szeretjük az Audinál. Nézzétek meg, hát ne nyúljál bele. Én tudom, hogy miért megyek itt. Azért, mert az a patka szar. Nem akarok a szar göröngyön menni, ezért húzódok közép felé, de még nagyon nem lépem át a felezővonalat, de ő már idegbeteg. Kikapcsolom a francba. Hogy amúgy meg mennyire jó autó lehetne ez, hogyha legalább azt hozná, amit az előző. Bár akkor kivenné meg ezt. Csöndes, jó a fék, nem fárad el. És amikor egy picit erősebben próbálsz kanyarodni, akkor tényleg így nagyon szépen jön utána a feneke, így elindul az eleje, jön utána egy picit a feneke, szóval lehet vele gyorsan is fordulni, nyilván nem ez a legerősebb motor, de azért bőven elég a dinamikája. Az fontos, hogy amikor indexelsz, akkor ott legyen egy LED-csík, nem elég, hogy itt mutatja, hogy merre indexelsz, meg ugye te is tudod, hogy merre akarsz menni, hogy a LED, az villogjon itt egy csíkba. Ez egy eklatáns példája annak, hogy rossz helyen van a fókusz. Egyszerűen ez az én véleményem, és én ezt tartom. Nyugodt szívvel álljatok oda egy előző Q5-tel emellé. Higgyétek el, tudom, hogy mindenki tudja, miről beszélek, ott, ahol ezt majd megnézik ezt a tesztet, és ahonnan majd kapom a telefont, hogy hát, hogy nem, látjuk, hogy nem tetszett az autó. Nem tetszett, mert tudtok ti ennél jobbat is. Hogy legyünk lelkesek, srácok? Hogy mondjuk azt, hogy ez de jó? Nem az. Ezt a szintet megugrották. Maga az Audi is. 100-szor, 1000-szer. Fantasztikus dolgokat csináltak. Fantasztikus jó minőségű beltereket. Gyönyörű, harmonikus, ergonomikus, végig gondolt. Wow! Hát ez nem az. Ez nem wow. Wow, csak egy mínusz negatív előjellel. 6 liter fölött valamivel eljársz, azért ez egy bőven 1600-1800 kilós autótól, ugye kiviteltől, meg terheléstől függően, az egy nagyon-nagyon jó teljesítmény. Csak hát nyár van, megsüti a nap a belteret, átmész egy úthibán, és megkérdezed magadtól, hogy fű, jó helyre költöttem én most ezt a sok pénzt. Mert sok. És Magyarországon most ez sok pénz. De szerintem sok pénz ez a németeknél is. Nyilván veszik, meg akinek nincs semmi kapcsolata a márkával, az azt hiszi, hogy ez az Audi. Hol van a kvalitéscentrum? Na, nézzétek, hát lemegyek megfordulni az útról, ide egy ilyen parkolóba. Volt 2 Audi is, 3. Egy se zörgött így. Egy se. Pedig azok aztán már egy párszor visszajöttek a Donkanyárból. Nem. Ez egy nagyon átlagos dolog lett így. És a beltér, meg ez a keszekuszaság, ez a olcsóság. Hát ha valami nem tűnt olcsónak, akkor az Audi volt az. Ez most annak tűnik. Matricák kormányon, bazzeg. Ja, biztos, hogy a légzsák, adjuk már, az előzőben is volt légzsák, azt elfért benne a rendes 4 krómkarika, ami mutatott valamit. Reméljük azért még jobb hangulatú teszttel is visszatérünk majd, és reméljük, hogy ez csak egy pillanatnyi zavar volt az erőben, és az Audi visszatalál arra az útra, ahová neki vissza kell találnia
hogyha újra úgy akarjuk emlegetni, meg újra szeretnék a zászlajukra tűzni a Vorsprung durch Technik mondatot. Mi az igyekszünk tartani a Vorsprungot, úgyhogy iratkozzatok fel, kövessetek be TikTokon, Instagramon, YouTube-on, de legfőképpen Facebookon is, mert nagyon sok érdekes tartalmat rakunk fel oda. Jövünk még vissza. Jó szívvel nem tudom nektek azt mondani, hogy cseréljétek le a régi Q5-ötöket, mindig azért mondom, Q5-ötöket erre az újra. Nagyjából ennyi ennek a mai tesznek a konklúziója. Lehet vitatkozni, én elmondtam az én saját privát véleményemet. Ez nem az az Audi, ez nem az, ami miatt szeretjük az Audit. Sziasztok!